Hello! Hello, srácok! Üdvözlök mindenkit ezen a kis szép vasárnapon. Most ki fogjuk próbálni ezt az alkalmazást. Srácok, ki fogjuk próbálni, amit mondtam, ezt az alkalmazást. Pillanat, és jövök. Hoztam, srácok, kártyákat, amiket be lehet aktiválni. Ugye itt van egy kezdőcsomag is, hát egy pár teammate. Igaziból itt van nekünk, srácok, ez az Adams, Pink Parallel, akit kinyitott Domi, egy utolsó csomagból. Írjuk is be. Kutyát C, B, kötőjel. Na és srácok, be is aktiváltam ezt az Adams nagyon szép kártyát. Ezt a rózsaszín paralelt, ami amúgy nagyon szép kártya. Na srácok, hoztam is ide a limitedeket, amik amúgy nagyon szépek. Meg itt van még ugye piros paralel, meg minden, szóval jó, srácok, most ezt fogom aktiválgatni kis ideig. Meg is van a Saka. Kód nem talál. Na, így most már jó. Megvan Tóth Alex is.
Na. Megvan Bellingham papa is. Megvan Zakariasszony is. És az utolsó is megvan, még ugye nem tudunk szagázni. Na nézzük meg, hogy néz ki a gyűjteményünk. Hát ő 3%. Hát ugye itt ugye a limit. Ugye itt a limitedek azért nem számítanak bele, nem is tudom, hogy ez a fans, igen, itt ugye fans, pink, meg limited. Nem mielőtt elfulladnék, srácok. Nézzük meg, vannak ilyen edzőmérkőzések. Várjál, elsőnek legfontosabb. De nem. Nyomnom kell. Nem tudom beállítani a keretemet. Ez mi? Ez mi, srácok? Nem bírom beállítani a keretet. Mindegy, ami... Hát ő ilyen... a rossz keret, mondjuk. Aha, fanszülő. Hát én ilyen fanszeket, ilyeneket én be nem aktiváltam. Látok, én ezt feladom. És akkor gyorsan, most már tényleg gyorsan, felállás, na végre. Nézzük, legyen az a neve, hogy Pro csapat, nem tudom. Protean. Na. Pro team, nézzük, kapus 1 van. Védők 1 vannak. Középpályásot már azért több a választék. A limited középpályások, és vannak azért ott ütősek. Edem is. Vini is. Eltörlése. Nicolas Bradley. Akkor beadjuk. Hát ez az alapcsapatunk. Védekezés 0, szóval szerintem még aktiválok be egy védőt. Azért legyen valami. Hát a védőnk az nem más, mint Virgil van Dijk lesz.
Hát a kapusunk pedig egy nem olyan jó Joan Garcia, Barca kapus. Srácok, jön egy Enzo Fernández kártya is. És jön még előre, skacok, egy Julián Álvarez. Srácok, most még tudom kicsit dolgozni a felálláson, mondjuk ez az Adams 81-es helyett be tudunk tenni egy Elite katot, és még ide egy Enzo Fernández, és akkor ő helyét be tudunk tenni egy Van Dijkot, és őt pedig kivesszük. És akkor, hogy szép legyen, így. Hát 2-3, hát igen, még fogok beaktiválni védőket is. Jaj, kapustal is felejtettem. Joan Garcia. Hát ilyen kis szerény csapatunk van. Szízre még megígérem, hogy fogunk beaktiválni cuccokat. Na nézzük. Könnyűt. Megígérem, fogunk beaktiválni, csak még ugye a másik fémdobozban és vannak cuccok. Nézzünk szerintem egy gyengébb Bradley-t. Igen. Fú, hát a Van Dijk az épp, hogy legyőzte volna. Itt pedig azért volt 10 pont különbség. Jó, mondjuk már sokkal limited. Már nyerni kéne Foden. Van Dijk, jó. A Van Dijk amúgy nagyon jó fans favorite. Nico Williams, úristen, hanyas ez. Konkrétan valamelyik limited jobb, mint valamelyik védőm. Ez komoly, mondjuk. Főleg a középpályások. Bellingham. Ezek a Fradisok, ezek nem olyan jók, de Fradi az Fradi. Na, ezek egy 82-es elitkát. Nincs esélyük ellene. Enzo Fernández. Nagyon szépen csinál mindent. Mindegy Julián Álvarezt. Most srácok, iratkozzatok fel, hogyha még akartak ilyen videókat, hogy így az alkalmazással játszok, vagy akár live-okat. Úgyhogy aktiválom a kártyákat. Már akár abból is tudok videót csinálni, de csak hogyha akarjátok. Meg most még videón kívül lehet be fogom aktiválni az összes kártyát még. Ráérek még egy kicsit. Nézzünk egy Fradist. Oskar Højlund. Nyertem is. Na, ez nem rossz. Akkor nézzük meg a másikat is. Közepest.
Erre most kíváncsi vagyok, hogy a közepes lehetom verni. Hát, hogyha én kezdek, akkor több esélyem van, az fix. De ő fog. Hát, hogyha nem durrantja elsőnek a jó támadóit. Jó védekezik. Conor Bradley. Nekem is ilyen van, szóval. Ezt még szerintem le tudom nyomni. Talán. Elikat. Nem rossz, de verhető. Enzo Fernández. Nézzük meg egy Jude Bellingham 99-es. Igen. Ezek a felszek most nem túl erősek, kivéve egy pár darab. De az a pár az nagyon erős. De most az elitkátok is. Azt hittem jelenleg 99-esek lesznek, és ez is a 94, és ez pedig mi? Konadi! Húristen, ez milyen kártya? Online Challenger. Érdekes. Nem tudom, kit rakja ki. Nem rossz, 97-es. Kamavinga. Hát azért a fradisok csak elegek már. Vagy nem? Van olyan is, hogy napmérkőzése, nem? Nem tudom, majd megnézzük. Saka. És most már nyertem, nem? De. És ezt megnyertem. Ez a srác, megnyertem. Na, 40 coin. Na jó, valahol van egy olyan, hogy napmérkőzés. A napmérkőzése itt van. AC Milan, Frankfurt. Van esélyem amúgy. Ez egy Milan vs Frankfurt. Nem tudom. Srácok, iratkozzatok fel, hogyha akartok Szagáról is videót. Kiviszem az egészet. Persze nem egy videóba. Kik vannak itt? Van 2 védőm, neki 3 középpályása van. Egy csatár jön, azt ki kéne játszani az egy csatárt. Jó, ez az. És ez meg csatár volt, szóval most van egy free pontunk. Ugye, ez a csatárja volt, igen. Kihozná a védőjét, az nekünk jó lenne. Ez védő, nem középpályás francba. Szerintem nem verik meg a Fofana. Igen. Most a védőjét hozta ki. Ezt nyertem már, szerintem. Igen. Ezt megnyertem, van most rátok. Gyorsan megállítsunk egy emblémát, szerintem. Nem tudom. Egy ilyen ez amúgy ez menő. Logó színét tudjuk. Amúgy a piros, ez meg legyen. Nem. Piros. Nem. Mindegy, ez jó háttér, az meg ez is jó amúgy. Mindegy amúgy. Mindegy sima maradt. Na srácok, hogyha tetszett ez a videó, kérlek szépen iratkozzatok fel, nézzétek meg az előző bontásokat is, meg mindent, már készülök újabbnál újabb videókkal, srácok. Kérlek iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, osszátok meg a videót, na ciao.